A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Sziasztok, üdv mindenkinek, egy elektromos adás következik. Ezt azért akartuk megmutatni, a Tesla tulaj hozta nagyon kedvesen egy kis játékautót, nem nekünk, mondta, hogy először ezt vette, aztán az igazi autót, de hogy azt mondta, hogy ezt Kínából rendelte, valószínűleg Ali, tehát hogy a probléma az, hogy a kínaiak azért meg vannak csúszva, hogy az elektromos autónak, ha megnyomod az elejét, akkor beindul a benzinmotor. És ki is húzatja egyből. És rögtön hidegen, igen. De nem azzal fogunk kezdeni, hanem a csodálatos 2020-ban megjelent Honda E játékautóval, amit én egyébként legutóbb egy Matchbox dobozban láttam, de állítólag ez kocsi. János, mit kell róla tudni? Szerintem jobb, ha megszokod ezt a látványt, mert a jövő autói szerintem valami hasonlóak lesznek. Ugye teljesen elektromos, és a Honda ugye ezt csak ennek szánta, tehát úgy építették fel, úgyhogy úgy sikerült megalkotni, a akku elhelyezés, stb. Hogy 50-50% a súlyeloszlás. Tehát még sportautónak is nevezhetnénk maga ebből kifolyólag, sőt... Csak nincs szárnya. Ez nem track edition? Ugye nagyon vicces a tükör. Ami egy kamera. Igen. Öcsém járt vele és posztolta, hogy kamera, úgyhogy. Igen, wow. Az öcséd az oda van. Látszik, hogy a 20 éveseké a világ, illetve hogy azokat tudják ezzel megetetni. Igen. De egyébként ugye van belőle normál változat, a 136 lovas, és ez az advanced változat, ez pedig a 154 lovas. És a normál az 11 millió alá befért, ugye, hogy a állami támogatásba belekerülhessen, bár mindegy, mert már a keretösszeg úgyis kimerül. Ez pedig a 12.6 vége. És egyébként, János, ez 4 személyes jármű? Igen. Tehát nem dísznek van a hátsó Viszont a hátsó csomagtartó az nagyon vicces. És hátsó kerékhajtás. Hátsó kerékhajtás, ja, ezt elfelejtettem. Az mennyire vicces. És gyakorlatilag egy i3 konkurens lenne. Nekem, ahogy beleültem most, hogy csak ide guruljak vele, mert én annyit ültem benne, abszolút az jött először így körbenézve, hogy ezek a i3 ihlette őket, vagy motiváltam. Ugyanez csináljunk nagyon rövid városi autót, tehát ha megnézed, nem túl hosszú. A teljesítményszint is persze egy kicsit a i3 alatt van, igen. De alapvetően szerintem arra lőtték be magukat. Csak ugye olcsó, mint egy i3, de... És egyébként így, hogy a lóerőt mondtad, például tökre kíváncsi vagyok, hogy a 135-ös Zoe ellen mit tudhat például, igen. Vagy ilyesmi. Igen. Tehát, hogy most már azért van konkurens. Igen, tehát mondjuk a Zoe szerintem még ennél egy kisebb egy picivel, de azért mondom, szerintem az úgy jó mérték. Azért ez se egy nagy testű. Meg nem mondanám nagy. Figyelj, mentünk már azért elektromos autóba, Leaf-fel mindent, tehát hogy a magyar piacon ugye ilyen elérhető, abban érdekes lesz. Majd megpróbálok legközelebb. Ha meg nem elég gyors, akkor berakjuk a X-be. Azt szerintem ad a hátra, hogy az ajtón be tudjuk. És valami 395-ös nyomatéka van, valami ilyesmi, tehát egész nagy. Az várja, az nagyon sok, az i3-nak 250. Tudom, de az izének is, például a Eniro-nak is 395. Tehát nyomatékok ezeknek van? Hoppácska. Nincs betírt. Vum! Akkor jó. Játszátok le, hogy ki kezd az elvel. Ő! Én is ezt akartam egyébként, úgyhogy én addig megnézem az összes villanyértéket. Kérlek szépen, volt eddig, jó, hát rollerekkel meg motorokkal együtt, de volt már 16 darab villanyhajtású járművünk. Villany. Ezt majdnem kimondtad. Hát az i3S. Az i3S az 51.560, vagy az i3 Rex volt 52.400. Leaf 52.500. Én a Leaf körül. Zoe 53.800, e-Golf 53.2. Én valahol a Zoe elé, meg a Leaf mögé. Tehát, hogy oda várnám abba a tartományba. Tehát, hogy Zoe-nál egy picit gyorsabb lesz. Aha. Mert azért jobb a súlyeloszlása, egy kicsit erősebb. Az érdekes egyébként, nézd meg, hogy a 90-es Zoe meg a 135-ös között majdnem 3 másodperc különbség van. Igen. Azért az egy markáns. Még milyen mélyen ül? Nem? Egyébként azt kell mondanom, hogy nem mozog ám rosszul sajnos, tehát hiába ércelődöm. Figyelj, egyébként olyan, mintha valamilyen jövőben játszod, a filmben forgatnánk. Igen. 1985-ben forgatjuk most a Szárnyas fejvadász 2043-at. Igen. Ugye, Peti? A design lehet, hogy úgy lett, hogy valamelyik Honda mérnöknek a 90-es évekbeli egyik rajzát így megtalálták. Igen. Ez jól néz ki már. Gyertek, a Cybertruck elment a Musknak, akkor nekünk is jó lesz ez. Igen.
Mondjuk, ha megnézzük, hogy a Teslának meg az ajtó megoldását, tehát És hogy szeretik az emberek. még jól is néz ki. Különleges. Vegasban van a Dream Racing nevezetű bérlőcég, ahol ilyen luxus meg sportkocsikat lehet bérelni. A tulajnak ez a kedvence. Aha. Tehát McLarenje van, Ferrarija van, mindene van, és ez a kedvenc kocsia is ezzel jár, az mennyire kellemetlen. Igen. És szétposztolja magát, hogy átvettük az új Ferrarit, de egyébként az X. Figyelj, nem megy ám rosszul. Nem. Kicsit olyan nehéznek érződik így a kanyartempókból, hogy az aksik azért húzzák. Ott egész szépen Figyelj, ahogy itt átmegy a tempókkal, 96 egyébként ez egyáltalán nem tűnik rossznak. Nagyon meglepően jó idő Mondom, lesz ez. én a Zoe elé várom, tehát hogy az mi volt? 53? 53, igen. 53, 800. 8, és az 52 a Leaf, Igen. a közé várom. Na. Aztán lehet, hogy meglepődünk, hogy meg a Leafnél is gyorsabb lesz. Mit mondtál? 154 lóerő teljesítmény? Igen, igen. Tehát akkor elméletileg azért jobb is, mint a Zoe alapból. Igen. Picivel, egy 20 lóerővel. Most már Hát gyerekek, nagyon kíváncsi vagyok. Most ugrik a majom a vízbe. honnan így befordult, tudod? Az idő 40. Időmérés. Első kör. 51,644 ezer. Akkor Ups! 51,644-es. Az A teljes idő. egy tizedre van az i3 S-től. 37,465 ezred. 1 perc 37,465-ös. ott is ott van. Ja. De két kör. Két körön nem látok külön hajtást. Az visszatesz az egy körbe. 1 perc 37, és itt meg Ott szerintem még i3-esnek nem, csak két körös. ja, lehet, hogy nincs két köre, igen. A Leafnek van az 39. Aha. Hát ott azért Hát figyelj, akkor én itt Kezd először is megkövetni. nagyon csúnyán elnézést kérek, Igen. és megkövetem a Honda-et. El vagyok kussolva, úgy te a mondanám. BMW-nél meg most kezdjél magyarázkodni, mielőtt Te lemegy az magyarázkodj, a adás. BMW-nél én befogtam a számat, nagyon sok elnézést kértem a Honda mérnököktől, meg mindenkit, elfél végig szaroztam. De nem picit. A Jani azt mondta, hogy jó, megnézzük az 53-8-as Zoe-nál, egy kicsivel jobb lett. Nem, hát a Leaf meg az Zoe közé vártam, na azt sikerült. Nem oda ment. Tehát, hogy 51-600, ami egy tizeddel lassabb csak, mint az i3S. Pedig nem megy akkor át egyenesbe. Aha. Figyelj, egyébként én pont azt akartam mondani, hogy jobban megy, mint kinéz. Tehát, hogy figyelj, egyébként futóművet teljesen rendben van. Ugye És magától elindult benne a diumdisum? Úgy néz ki. Ilyen. Peti, te beleültél? Ja, itt ott vagy. Ja, Hülye. ne felejtsük el, hogy ezen nem virsli gumi van, mint az i3-on, hanem normális méretű gumik vannak, tehát jobb a tapadása. Figyelj, majd látod kívülről, tök jól mozgott, nem dülöngél Teljesen nagyon. jó. Nem. de ez Egyetlen is egy valami van, ekogumi, azt hiszem egyébként. ez nem ekogumi. Nem ekogumi? Sport 4, Pilot Igen? Sport 4 van Akkor rajta. az Úgyhogy advancedban lehet ez úgyhogy egyáltalán nem rossz. Egyetlen egy hátrány, hogy a menetstabilizátor nem lehet kikapcsolni, és gyakorlatilag a kormánnyal szabályzod a sebességet, mert amíg be van fordítva, nyomhatod a gázt, villog a nem csinál semmit, Hát, és még ahogy, minden ahogy nyitod, akkor Viszont néztem a célegyenesben, hogy amikor úgy megtalálja a tempót, akkor úgy megy, de azért azért. nem szakítja le a fejedet. Azért az i3 szerintem nagyobbat gyorsul. Főleg az S. Az S, az meg Hát végképp. Tehát így- lehet, így. hogy ez 300 valány Newtonméter, de nem érezni azt azért úgy. János. Kanyarba jobban befordul. Mondanám, János, hogy vum, jó? Röffencs be. Nekem a kedvencem, ezt nem mutattuk meg. Hogy nyílik ki? És hol a kulcsa? Ne törd le. Benne van. Tehát ahogy lehet tölteni, az egy ilyen lavor vagy kézmosó. Egyébként igen, tehát láttam bedugva, én is kérdeztem, hogy és ezt esőbe is így? Tudom, hogy vízhatlan, meg minden. Igen, csak áll benne a víz. Télen beleesik és belefogy. Hát, Hát télen ne töltsd a szabad levegőn. ezt meleg klímára. Ezt jó meg tudját, a hozzáértőjék. Ja, gyújtást is. Gyújtás.
Ebben Ja, hol van a értem. gyújtás? Jani, most 4000-en forog alapjáraton, most tényleg miért csinálod ezt? Aha, Na, tehát így dugod bele a töltőt, és Igen. akkor jó, ott hát hagytuk nálunk az otthon esőbe. ilyen a kuka. Ott hagytuk az esőbe, akkor így az ember így aggódik, hogy... Na, megyek? Jobb is? Belül ez a nagy tévé. Hú. Azt mondta nekem, hogy ez lesz a jövő. Én azóta a műsor elejé óta végem van. Ó, Istenem, remélem nem. Tényleg, Lacinak igaza van. De én nem értem, tehát értem, hogy jövő meg modern, de szép nem lehetne? Hát nem, mert annak meg nem jó a CV értéke. Már megy. Nagyon jó. De hiába szurkálom, mert a teljesítmény meg rohadt jó. Jól megy egyébként, jó viselkedik. Tehát a menet teljesítmény alapján nekem is nagyon tetszett. Csak kiszállsz belőle, ránézel, hú, de szép. De Igen, egyébként jól megy. Ez nem az az autó, amikor leparkolsz a belvárosba, bezárod és még úgy visszanézel, és úgy Hát nem. de jó, hogy ezt vettem. Hanem kiszállsz, bezárod és lefarad fújni, fejjel még menekülsz. Meg ne lássák, hogy én ezzel vagyok. Jó, de elektromos. Elektromos. Meg egyébként szerintem ez az első autó körülbelül, amit látok, amin ez a zöld színű rendszám normálisan néz ki. Ja. Tehát ez olyan jól sikerült eltalálni a színét, hogy körülbelül ez az első, amin úgy azt mondom, hogy na jó. A sikánon te is, meg ő is nagyon szépen csumáztatok át. 1 km/h lassabban ment át a mérőponton, mint te. Akkor ő lassabban nyitotta a kormányt itt, ez annyit jelent. A potméterek. Potméter. Jaj. De a viselkedésről az égvilágon semmi baj nincs. Nincs bizony, mert egyáltalán nem dülöngél a kanyarokba. Iszonyat jól tartja az íveket, amiket kitaláltok. Tehát hogy sajnos azzal kapcsolatban, amit itt teljesíteni kell, azzal kapcsolatban sajnos jól csinálja a dolgát. Akkor most képzeld el ugyanezt a hajtásláncot mondjuk egy S2000 kaszniba. Igen. Az úgy... Igen, az már mindjárt jobb. Arra azt mondod, hogy Egy wow. hanggenerátorral. Igen, arra azt mondod, hogy wow. Erre meg... Ja. Erre is azt mondod. Wow. 52,557 ezer. Lemerült. Elmerült. 52,557-es. Szóval agyon verte. Teljesítmény. Lehet a tévét nézte bent. 38,751 ezred. Vissza se jöjjön. Perc 38,751-es. 1 másodperc. Hát hogy? Ezek mind a villanyoknál. Mondd, hogy lett 1 másodperccel lassabb? Ugye? Én is ezt gondolom, hogy merül. Ez az elektromos autó nálunk még Igen. kétszer nem ment ugyanolyat. Soha semmelyik elektromos nem ment kétszer ugyanazt. Talán, A Model 3 Performance. és legelőször, amikor Igen. még a H. Andrásé volt itt, ami nem a Stage 2 volt, hanem az Track, alap. igen. Az tudott egát menni igen, magával. Igen. Sajnos a Tesla tulaja elmondta, hogy azért is vagy hátrányba, mert hogy már merül. Igen. 1 másodperc hátrányt szenvedtél, pedig a meneted, kussoljál el. Pedig a meneted, Hangvezérlés. és beszél magyarul. Igen. Szóval, hogy maga a kör tök jó volt. Igen, amúgy ő ilyen kiszámíthatóan viselkedik. Jaj. Engem, nem tudom, így iszonyatosan zavar, hogy a tükörnek a képe az Igen. bent van, és így egyfolytában elvonja a figyelmemet, hogy Akkor valami... ezért kapott ki, mert elvonja a figyelmét a De tükör. nem az, tehát, hogy igazából nem történik benne semmi, viszont egyfolytában ugye ilyen zavaró bevillanások vannak, mert ugye, ahogy forgolódsz, ugye a sárga gumibállal, meg minden így, mindig meg ez a kijelző, hogy még a jóisten is kijelző, és a túloldali végén is vannak gombok, tehát azt hogy kapcsolod, hogy a Bluetooth-ot... Hát ergonómiából 1-es. Drágám, kérlek! Hangvezéret, nyom már meg! Jövő, meg minden, de nem biztos, hogy ez az, amire én vágyom. Főleg ez a tükör, tehát hogy nem Hát tudom. meg egyébként ugye ez a sok kijelző, meg mindez azért sötétbe kicsit viszontagságos, tehát értem, Igen. hogy annyira Hát engem sok már a most fény zavart, bent, hogy azért mondom, hogy nem ez látsz a ki. félhomályba, Jó, ne a te szemedből induljunk ki. jó, csak hogy akkor is ez, hogy minden világít előtted. Tehát, hogy, és ugye oké, hogy fix képe van ennek a de hogy a jobb oldalt is még egy monitor villog éppen, hogy mi mellett mentél el,
Nálam ez akkor van, amikor fel akarok állni, és szédülök, lemegy a vérnyomás, akkor villog minden. Aztán elájulok a picsába. Azt láttam már párszor. Jól vagy? Azt mondja, hogy aha, következő. Na, akkor térjünk át a fehér És termékre. ugyanezt csinálja a pálinkára is, csak mondom, hogy... Azt sajnos már látták. Igen. Nézzük, mit tud a Tesla. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. Na, akkor Tesla sokatszor, Na, Igen. a kínai, Uzsi. Tesla sokatszor, Kínai is beszéljen. viszont most először, konnichiwa, Eredeti amerikai kínai. most először X szárnyas fejvadász, amiről mondom, pont kamerán kívül meséltem, hogy van egy Las Vegasban található ilyen sportautókat bérbeadó cég, akiknek a tulajának van mindene. Tehát, hogy nem tudsz olyat mondani, ami nincs. Minden, a Koenigseggtől kezdve Veyron, Ferrari, minden, meg egy ilyen, és ezt szereti a legjobban, és ezt posztolgatja, mert ezzel jár. Úgyhogy és ugye ez a Keressük az ország számunkra leggyorsabb taxiát versenynek az egyik első résztvevője. A második nem ért ide, azt azért mondjuk el. Igen, az ellenfele nem ért ide. Igen, tehát ő már egyszer nyert. Szegedről érkezett vele a tulajdonosa, és Utána kerestünk egy sárga autót, hiszen a taxis sárga, és a Egyébként ez zöld, de mindegy. sárga. Szürke. Jó. Jani bácsi, tessék hagyni. Szóval, hogy X 423 lóerő és 660 Nm. Én ennyit tudok róla, összkerékhajtás. Úgyhogy igazándiból Benne van az úgy X mondanám, faktor. hogy az akarat benne van, meg a hasznosság. Mit várunk tőle? Hát, hogy olyan gyors lesz, mint a többi Tesla. Amik egyébként... Azért a Model 3 az performance. Hát nem a performance, track, nem, de mondjuk az úristen. ugye S85-tel az S, mentünk 100-zal, az S100 az 48066, Az Meg erősebb van azért. S85. a 85 meg 49500, Én tehát oda ott van várom másfél valahova. másodperc. Azért ez egy nagyobb bacska. Hát jó, de... De egyébként teljesítményben azért a 85-nél jóval erősebb. Oké. Kíváncsi vagyok Oké. rá. Nagyon. Játsszuk le, hogy akkor Valami olyasmi. ki kezd, mert egyébként azt is megtudtuk a tulajtól, és már a Hondánál is mondtuk, hogy az első ember az előnyben Jobban van. jár. Igen. Jobban jár, mert ugye már az a merültség is. Ez valami ennél is igaz? teljesítményvesztes. Igen. Ez nálunk Igen. is, ez nálán is igaz? Akkor most Hűha. talán életünkben először most számít, hogy a játékot kinyeri. Nem, már számított. Na, rendesen csináljad? Nekem ez Akkor volt. én nyertem. Menjél, ha akarsz. Menjél csak. Menjél. Mennyi? Csukd be az ajtókat. Majd azt a tulaj megcsinálja, meg leülteti neked izére, Megnézem, hogy simítósra. a tévén mit kell nyomni. Jö. Be lehet ide ülni? Jaj. És legalább így szemmel próbáltam. Igen, Azért ezekben a modern műsorokban nem égetjük be magunkat nagyon csak folyamatosan. Igen, de mégis úgy érzem magunkat, hogy analógok vagyunk egy digitális világban. Ennyi. Látnád az arcát, hogy nézi, hogy mit kell csinálni. Akkor megnyitom. Teljesen ért. Ezt csak akkor tudod állítani, Így, hogy az összes így, ajtót így, van, teljes hogy tudatlan feje. ráengedje valami Erről kell egy külső kép nekünk, az összes hülye oda gyűlt. Ilyet is veszünk, Csabi? Nem tudom, izgi. Az a baj, hogy otthon a garázsban nem tudnék kiszállni. Az biztos. Egy idő után udnám benne. és close out. Aha, jó. Várják, kiszállok. Igen, mindenki Nem csak a marad. teremgarázsokban rohadt kellemetlen, de normál parkolóban is, én nem ütöm meg vele a szomszédot. Pont az, hogy így kijön egy ilyen 10 centit, és így fölmegy. Tehát Micsoda ez? Mindent bezárnak. Ja, tényleg? Ja, hogy... Hogy Aha. parkolóhelyen nem szívsz be, Aha. csak a teremgarázsba szívsz be. Várjál, ezt meg kell... Látod, fölemeli, Aha, és akkor nem rugod vele meg a szomszédodat. azt hittem, hogy ez így szögbe lehajlik. Nem. Nagyon jó. Nagyon menő. Menj innen.
Na most már engedtem. Figyeljetek, úgy nézzünk rá, tényleg, de még én is. Tátotszáj.hu. Egy kört melegíts azért kelekén. Ez már Hollywood. Ez már nagyon. Nem tudom, ezek a Teslákkal mindig úgy vagyok, annyira ilyen megosztó, így hirtelen nem tudom, hogy tetszik vagy nem De tetszik. menő, nekem tetszik. Nagyon menő. Nekem nagyon tetszik. Én nem tudom. Menő, csak olyan mégse autó, vagy mégis, nem tudom. De. Annyira. Majd mindjárt meglátjuk az eredményét, az kiderül, hogy annyira autó. Már megy, csak szóljál, mert nem hallom. Már ő keményen. Hazajött a melóval. Lerakta a kanalat. Nem is jó azt tartani egész éjszaka, mert nagyon nehéz. Hí, azért az egyenesbe. Úristen. Figyelj, azért arrébb megy ám. És rohadt stabil. Nagyon. Nagyon. Fél nulla dőlés. Azt, és nagyon gyorsan megy át. 106. Mondom, nagyon gyorsan megy át. Az vagy. Basszus. És azt mondja a tulaj egyébként, hogy már ment vele 40 néhány ezer kilométert mióta megvan, és 24-25 kWh-t fogyaszt 100 kilométeren, ami egyébként teljesen vállalható szerintem. Egy ekkora testhez az teljesen oké. Na, hát Sí. most úrik a majom. Időmérés. Első kör 49,747-es ezred. 49,747-es. A teljes idő 1 perc 33,914 ezred. 1 perc 33,914-es. Ott nem egész 5 tized van a 85-re, és itt meg 2 és fél, igen. Tehát 2 és fél egy körön, 2 körön, igen. A modelles 85-höz. Igen, igen. Akkor te tippeltél jól, hogy oda vártad. Vagy lehet, hogy Jani várta oda? Nem, én mondtam, hogy ottanság valahol. Mert hogy nagyon. Nagyon jó. Azt te nem tudsz kiszállni. Mennyi lesz a fuvar? Nem indítottam el az órát. Talán jobb is. Mi viszont elindítottuk 49,747, ami azt jelenti, hogy 2,5 tizeddel lassabb, mint az S85, és 5 tizeddel lassabb 2 körön, tehát gyakorlatilag ugyanazt megkapja. Elképesztően stabilnak ítélte a Csabi, és nagyon jól nézett ki a menésed. Igen, nagyon vicces volt. A kezdeti gyorsulás olyan nagy, hogy elindultam, és abban a pillanatban kinyírt a kesztyűtartó, és kivágódott a jobb első ülésre az összes ilyen levél, minden. Elindultam, püf! Jó, akkor gyorsulás az van benne erő. De ugye ezt kell szokni, hogy ennek a erejét úgy szabályozza, hogy a kormányban ugye mekkorát tudsz ugye fordítani. Én egy kicsit szerintem túl sokat kormányzok az ilyen autókhoz. Amikor nyitottam a kormányt, akkor már szépen megy kifele, de néha próbáltam, hogy egy kicsit elúsztatni a hátulját, de az úgy igazából nem sikerült. Úgyhogy, de amúgy meg szerintem marha jól lehet főleg taxizni. Tehát kicsit magasabban ülsz, mint egy S-be. Ugye eleve feljön a szélvédő, tehát az egész ilyen nagyon hangulatos benne, tehát szerintem ilyen utasként is szívesen ülnék egy ilyenben, mert amúgy meg iszonyat csönd van, nagyon kellemesen adja le az erejét, tehát hogy ilyen kiránduló autónak szerintem tök buli. Hogy még ijeszgesselek benneteket egy pár idővel, az SQ7-tel megyek át, így a normál mezőnyben, ami ugye a 435 lóerő, 423, igen. Tehát az körülbelül stimmel. Nagyon jó erőben van. Tehát úgyhogy azért az egy viszonylag meglepő. És azért a 49-700 az így önmagában kimondva, azért az durva. Azért, 50 alatt egy azért gyorsan elmész A-ból B-be. Igen. És mindezt halálstabilan. És mindezt halálstabilan. Az látszik, nem dől, nem billen. Semmi. Na ezért mondom, hogy zavarba ejtő ez a Tesla dolog. Nyílik az ajtó. Nem köszön? Nagyon, tényleg, ilyen stabilan ment.
Meg ugye, ha ezt nem hívjuk ilyen sportkocsinak, mint a Model 3 Performance-t, akkor már nem olyan zavaró, hogy a kormányzásunk túl lágy benne, meg egy Hát meg egyébként figyelj, azért ez egy 6 személyes, igen. nagy teve. És azt szoktuk mondani, hogy 50-en belül a sportkocsik vannak, igen. És ez 49-700. Meg tényleg, amikor egy SQ7-tel tud egát menni, hát azért na. Szerintem kellemes így. Ez egy nagyon kis pozitív csalódás. Tök jó. Nem akkora baj. Szerintem biztos imádják az ügyfelek. Magasabban ülsz benne, tök hangulatos. Ez nagy a tér így felfele is. Meg tök ötletes az ajtó megoldás. Oké, hogy egy teremgarázsban nem tudok kinyitni, mert ott beleér, de az, hogy a parkolóban egyébként meg ez a megoldás úgy van kitalálva, hogy hasznos legyen. Mondtam Csabinak a teköröd alatt, hogy azért keressük az ország leggyorsabb taxisát, viszonylag magasra helyezzük a mércét. Az első azt mondja Csabi, hogy igen, egy ilyen PDTD-t azért elég sokáig kellene farigcsálni ahhoz, hogy ezzel lépést tudjon tartani. Igen. Tehát megtaláltuk. Majdnem, hogy azt mondanám, hogy ezt elég gyorsan megtaláltuk, igen. Hát nem tudom, hogy valaki még esetleg... Hát másik Teslákat nyilván mondanak. De ha nem Tesla, hanem komoly sportkocsival taxiszta te, vagy... Igen. Csabi bele fog szeretni, mert egyre több ilyenekkel megyünk, és biztos vagyok benne, hogy bele fog szerelmesedni. Elképesztően stabil, ahogy átmentek ott a sikánon is. Hát, hogy ott egy picit beleemelsz, csak ugye mivel ez elektromos nem hallod. Igen. De akkor is maga a mozgás, igen, hogy átmegy, az hogy nagyon beleemelsz, pont ugye visszatudod annyira. Azért mondom, hogy szerintem így, ha nem sportkocsiként nézünk rá, már pedig az nem az, akkor ez egy teljesen kellemes és nagyon jól viselkedik. Hát szerintem a Model 3 Performance-on kívül a többire nem kell sportkocsiként nézni. Na meglátjuk, hogy így a merültséggel együtt mi a szituáció. Mérés első kör 50,47 ezred. Minimálisan. 50,047-es. Ja nem, akkor nem, akkor pont 3 1 perc 34,843 ezred. 1 perc és két körön meg kétszer annyi. 34,843-as. 3 tized. Az nem akkora különbség, mint amit az E kapott magától. Tehát, hogy valószínűleg jobban bírja töltésileg. Azt hittem, lebombázza a székemet. Annyira vicces. Csí! És kész, megjött. Nincs hangja, megállt. És nem kiszáll, hogy jöjjön forgatni, nézelődik benn. Veszünk ilyet? Beleszerettél? Nem tudom, megosztó még mindig ez az autó, nem tudom, elképesztő. Nekem nagyon tetszik. 3 tizedet kaptál egy körön és 6 tizedet két körön, tehát valószínűleg így azért a merülés az a második embernek, de minimális a különbség. Nálad is nagyon szép volt a kör, és nagyon-nagyon jól feküdte az utat, főleg a sikánba. Milyen az érzés? Az érzés tényleg jó volt egyébként, úgyhogy ahogy visszanyitod a kormányt, bődületes, ahogy megindul. Szerintem azt mondod, hogy visszanyitod az ajtót. Az ajtót nem, de tényleg szürreális, ahogy elindul igazándiból. Hát viszont az is tipikus Tesla, hogy a fék azért az nincs tehát így a második körben már elpult, úgyhogy itt a végén már hanyagoltam is ezt a kérdést. De nyilván egy ilyen elektromos autóban annyira nincs szükség, hanem sportosan használja az ember. Viszont ez annyira megy előre, hogy azért mindenképp egy kicsit komolyabb fékteljesítményre lenne szükség. Szerintem, ha valaki ezt tényleg
szeretné olyan módon használni, de zavarba ejtően jó autó, így menetteljesítményileg, úgyhogy nem tudom, nagyon furcsa, kettős érzéseim vannak a Nem lennék Teslával. meglepve, hogyha lenne egy ilyenünk előbb-utóbb, mert Én mindkettőtökön igen, láttam, mert akkor otthonról költöznék, mert Adri elmondta, hogy Ja? elektromos Igen, autó. náluk az- viszonylag egyszerű a képlet. Tehát a kiraknák Csabit ott. kirúgják, akkor átköltözik valahova, viszont lesz elektromos autó. Na majd ezt még végig gondoljuk. Nem. De azért mindenféleképpen, ha már választani kell, Ja, nyilván. ez egy izgalmasabb opció. Hát meg igen, tehát hogy ha taxizni kell, akkor tényleg ez egy szerintem Ez, zseniális. figyelj, ez megnyugtat. Igen, Tehát az hogy biztos. És azért a 49747-tel szerintem Azért az oda csaptunk halad így a is. leggyorsabb taxik versenyében, Hát, így rögtön nyitóban. Ez egy kihívás. Igen, Úgyhogy tehát akinek van szerinte egy gyorsabb taxi, ennél az... várjuk a Daniel alter egókat. Igen, tényleg. Köszönjük, hogy itt voltatok velünk, keressetek bennünket Instán, YouTube-on, Facebookon, jövő héten találkozunk, sziasztok! A Honda E, ugye viszonylag nagy már különbség volt kettőtök között az első körön, és akkor ezt megtudtuk, meg ki is elemeztük, hogy ez azért van, mert hogy már merül, de azért nézzük meg, hogy ez telemetria szerint mit mutat, hiszen azért látszik, hogy a zöld csík, ami ugye téged képvisel, az tök sok kanyarban kisebb kanyarsebességeket mutat. Igen, és ugye itt már a rajtatán kevésbé gyorsítottam fel, tehát ma ott van egy jelentős különbség. Pedig a gyorsulási görbe látszik, hogy amíg a gáz kell csak nyomni, addig tök egyforma, olyan, mintha előbb elvetted volna egy picivel. Nem is picivel szerintem, tehát hogy ott azért van különbség, itt is végig van, tehát itt is ugye a minimum sebességem a második kanyarban, ott az kicsit kevesebb. És ott egy óriás különbség a hosszú egyenes ráfordítóban. Igen, Ott más stílusban, de érdekes, Igen. hogy én jobban gyorsítok ki. Viszont onnan, igen. És igazából szerintem itt látszik, hogy másodikra nem megy annyira, mert a végére látod, hogy sokkal közelebb jön a Igen. görbe, de szerintem olyan nagyon nagy a különbség. Mi a maximális sebesség? Mit tudod kifutni, Csabi? Csabi ugye bátrabb volt. 107,5-6. Nem olyan rossz egyébként. Igen. Hatalmasat fékezel, azt tisztán látszik. Annak a fékerejére azért kíváncsi lennék, mert az szép egyenes a görbe lefele. 0,93 azért. Az igen, majdnem egy G-s lassulás. És lassan mész át a sikánon, érdekes. Igen, minden lassabb, tök furcsa. Nagyon. Milyen gyorsulási adatot tud produkálni, mert egyébként látszik a laterálisban, hogy Szoktuk nézni. 0,2-0,1. Aha. A 2 környéke, 21-22. Nem a legerősebb. Na nézzük a második kört. Jó a tempó, meg egyforma, de megint korábban veszed el. Igen. Olyan, mintha nem bíztál volna a fékjében. Hát, vagy úgy az egész autóban. És megint más a kigyorsításod a hosszú Igen, egyenesre. a hosszú egyenes viszont sokkal jobban gyorsítok ki. Igen. De mégis a végére elveszik. És a 107. merülés mutatja, hogy már csak 107 a max, Hát, igen. már 108-at se érjük el. Hát igen, érdekes kis telemetria. Igen. Egyébként élvezetes kis kocsi volt, azt mondtátok róla végül is. Tök jó egyensúlya van, tehát szerintem, bár ugye egy elektromos autónál nem hiszem, hogy ennek kéne lenni a kulcsmomentumnak, de kellemesen vezethető kis autó volt. Szerintem a köridők se annyira És a végeredmény se volt rossz. Na nézzük, mit tudott a szárnyas. Itt már eleve valami nagyon nagy árulás van a rajtatág Csabinál. Igen. Hoppá, nála nem gyorsult a kocsi. Itt így hezitált, vagy nem tudom, mi történt. Volt egy ilyen gondolkodó Majd rész. utána, hogy becsatlakozott a fékezés. Meg nézd meg a következő kanyarokból is, ő csak úgy, mintha úgy átgurulna rajta, és nálad van az, hogy gázfék. Ide érdekes. És A hosszú egyenes csont egyforma. hát, majdnem igen, de pont annyi a különbség, hogy És mi a végsebességünk? 121,95-98. Na, az jó Hát egyébként, majdnem ez 122. 122. Kicsit túlfékezed. Igen. De itt az ugyanaz a sikán kijárat érdekes módon. Itt nincs akkora különbség, mint a Hondánál volt szerintem így a két menet között. Ott a rajtnál volt a Csabinál valami kis szituáció, igen. Igen, ezt szerintem ha azt ott levennénk belőle, akkor lehet, hogy Akkor ega lenne, mert ugye nem óriási a különbség egyébként. Itt ugye majdnem ugyanaz az időnél járunk. Igen. Itt meg. Már a féktávon nézzük. Itt már van benne majdnem 0,2. Tehát gyakorlatilag az a rossz gázelvétele, az kapott mindjárt 0,2. De szerintem ez nem gáz, itt valamit a kocsi csinált, mert látod, ilyen kicsit lassú, tehát mintha nem adna gázt. Igen. Ez a gurulási fázis, aztán megint egy picit gyorsul, de csak minimálisan. Nagyon És durva. utána elkezd fékezni. Tehát az egy nagyon furcsa. Meg nagyon durva, hogy ilyenkor látni, hogy egy ilyen kanyar hibája az 0,2 számít. Második körök? Hát itt bátrabban jövök, Itt is igen.
az eleje itt. És azért 113-akkal Látod, itt átrepülsz. is furcsa, mert az elején még itt ugyanannyival jövünk, és utána elszakad a kettő. Persze itt már van kanyarodási fázis, mert a középső görbe ugye az már azt mutatja, hogy Igen. gyakorlatilag innen már, de akkor is így valami nem annyira jól üzemelt Csabi alatt. Hát valószínűleg itt az van, hogy itt ugye ő ment másodiknak, Igen, tehát igen. A pont, amit megtudtunk, hogy azért itt kétszer ugyanazt már nem fogja tudni ez a kocsi. Hát általában ugye, hogy melegszik az komplet rendszer, így szépen lassan beszél a teljesítmény. Nem úgy van, hogy egyik pillanatban 100, másodikban 60, hanem így szépen ugye Igen. fokozatosan veszi vissza. Csomószor az ember szerintem észre se veszi, de ha mondjuk valaki odaáll egy rajthoz, és mondjuk egymásnak 10 rajttól, akkor 10-re már látja, hogy nem olyan. Igen. Mert itt például nézd meg a hosszú egyenesben már megint Egész jó együtt. ugyanott. És gyakorlatilag ugyanannyit mentek, ez a 121-122 környéke. Hát de ez is igen, már csak 21-3. Már csak 21-3, már nem éri el 22-t, igen. És általában a másodikra még jobban kéne mennünk, mert Igen. már jobban kitapasztaltuk. Tehát minimálisan lassul a történet, de nem olyan nagyon számottevő. Érdekes, mert a sikánból én vagyok a gyorsabb. Igen. És utána végig én vagyok. Igen, hát látszik is, hogy ezt ugye bőven te nyerted ezt a menetet. Hát lehet, hogy az első körömben még nem volt olyan jó a gumi, mert ugye ott is az is számít, hogy elsőre ugye hidegebb a gumi, másodikra meg túl melegszik a kocsi. Túlmelegszik a kocsi, igen. Tehát itt döntsd, de melyik elsőnek, vagy másodiknak mennyi villanja. Igen. Tök jó. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.